Olyan szép vagy, mondja a férfi. Ő pedig mosolyog és kihúzza magát. Csigolyáról csigolyára göngyölíti fel a gerincoszlopát, mint egy rendes jógaszőnyeget alapos nyújtás után. A végén kiegyenesedik, mint egy pálmafa. A levelei árnyékot vetnek a törzsére, amely vaskos és erőteljes. Nem lehet kicsavarni. A férfi mögé lép és megöleli hátulról. A hurkáit gyurmázza. Finoman veszi a kezébe. A hegénél végig simítja az érzékeny másszínű bőrt. Húsos redők a mellei alatt. Belekapaszkodva a férfi megcsókolja a nyakát. Még egyszer mondja. Olyan szép vagy. Lassan kezdi elhinni.